Na, sziasztok, üdv mindenkinek, skacok! Ott is vagyok, és elkezdődik egy új végigjátszás sorozat. Az Alone in the Dark című játék. Hát feldolgozásnak az első része. Nem tudom, hogy lesz-e, tervezik-e, készítők a régi 3 trilógiát, de nyilván, hogyha sikere lesz, akkor igen. Lényeg annyi, aki nem ismerné, ez egy nagyon-nagyon ősi franchise. Ez talán, sőt, inkább így mondom azt, merem állítani, hogy ez ilyen, az ilyen klausztrofóbikus horror játékok atya. Ez a játék. Az eredeti címe egyébként nagyon, hát szintén nem akarok megsérteni senkit, szia Maci. De az eléggé ilyen gagyi, tehát mai szemmel felettébb gagyi. Tudjátok, hogy aki régóta nézte, mert mondtam már, hogy nálam vannak, én szeretem a retro játékokat, meg hát én is egy mai motor vagyok már. Tehát régi motoros vagyok, de és nagyon sok olyan játék van így a rég múltban, amik hiába ilyen nagyon retrovíziósok, ilyen, ahogy ma mondják, ilyen low poly kinézettel rendelkeznek. Nekem nagyon sok olyan gyöngyszem van, nagyon sok olyan játék, aminél engem egyáltalán nem zavar. Na most például az Alone in the Dark, az pont az a ritka olyan játékok egyike volt, hogy engem akkor se, tehát 95-6 körül volt szerintem az a korszak, amikor én a DOS-ban meg Norton Commanderben játszogattam ilyen DOS-os játékokkal, és nekem megvolt az Alone in the Dark, és játszottam vele, de nekem így nem tetszett. Tehát se nem az, hogy féltem volna tőle, vagy nem értettem volna, vagy nehéz lett volna, egyszerűen így engem nem érdekelt, nem tetszett az art directionje, nem vonzott be se, hogy egyszerűen nem tudtam vele játszani. Így mentem szokját, jó, akkor cső. Lehet, hogy túl gyerek voltam hozzá, bár más gyerekkorában bevonzott, én például úgy tudom, hogy Oscar, ő például kurvára szereti. De nekem valahogy nem működött ez az Alone in the Dark. Hozzáteszem azt például a későbbi szellemi örököse, konkurens szellemi örököse ennek a játéknak, tehát a Resident Evil lökből sem szerettem a régi PC és PS1-es verziókat, ott is inkább az Art Direction miatt, mindegy, ezt is taglaltam már régen, tehát vannak ilyen-olyan gyöngyszemek, amik nekem nem, de például a Resident Evilből a 3 nekem tetszik. Tehát azzal játszottam is kölyökként, de az 1-2 nekem valahogy nem jött be, tehát nekem sose jöttek már be abba az időszakban sem ez a próbálunk realisztikus grafikát csinálni, de kurvára nincsen rá eszközünk című játékok, mert ezek azok voltak. Mert például előtte meg olyan akkoriban lévő más játékoknál úgy valahogy úgy más készítők tudták, hogy oké, ez van, ezzel tudunk dolgozni, és ez szerint hozunk össze olyan grafikát, ami a korhoz hű. Tehát mondom, nekem például ilyen Duke Nukem eredeti Doomok, meg Age of Empires, meg ilyen, sőt, tudnék még régebbieket mondani. Egyébként nekem a Tomb Raider is ilyen volt eleinte, meg ott főleg az irányítás is nekem az, ami nagy probléma volt, de mindegy, hogy tehát grafikailag nekem voltak kikötéseim abban a korszakban is, attól függetlenül mondom, én szeretem az ilyen retro játékokat, de ez az Alone in the Dark, ez pont kiesett nekem a kosárba. Na de, 2024-et írunk, és úgy döntött egyik ilyen triplás cég, most nem akarok neveket mondani, hogy feldolgozzák ezt a játékot, úgyhogy én erre nagyon felcsillant a szemem, mikor ezt bemutatták. Ki is próbáltam azt a prológus demót, de hát ez igazából csak egy ilyen tech demo volt, vagy nem tudom, hogy kb. Mire lehet számítani, de ez igaz semmit nem mondott el, fönn van egyébként a csatornámon. Egy ilyen 15 perces valami volt, vagy nem tudom. Na de maga a koncepció nekem nagyon tetszett itt trailerek alapján, meg azt, hogy maga David Harbert kérték fel a Edward szerepére, aki nekem az egyik kedvenc színészem így mostában, ugye Stranger Things-ből adódóan például.
Tetszik, hogy kicsit ezt az új rezivonalas témát fogtam, tehát ismétli magát ez a történelem, csak most mint hogyha fordítva lenne, hogy ugye annó az Alone in the Darknak az apropójára született meg állítólag a Resident Evil. Most fordítva van, hogy az új keletű Resident Evil játékok apropójára kelt új életre az Alone in the Dark, úgyhogy ennek a két franchise-nak van egy különleges kapcsolata egymással. Bocsánat, csak ezzel megolajoztam itt a kerepelőket. Na mindegy, Alone in the Dark, ja, és még valami, két dolog. Nagyon szépen köszönöm a játékot, egyébként ajándékba kaptam Macimtól. Nagyon sokat beszéltünk róla, minden is meglepett vele, bár nem örültem neki, mármint úgy, hogy nem olcsó játék. Úgy voltam vele, hogy majd kiszedem valami jó árusításon, vagy nem tudom, hogy ráérek vele játszani, de hát hogy most így ő nagyon ragaszkodott hozzá, mert a David Harbert is nagyon szereti, meg így akkor úgy volt vele, hogy akkor nyomassuk. Na mindegy, ez csak egy mellékes info. A másik fő info, ami a csatornámat illetően érdekes, ugye már az előtt, hogy berebesgették volna ezt az Alone in the Dark remake trailert, már én akkor felvázoltam egy ilyen elég közel és közép és távol jövőbe meredező bakancslistát, amiből már úgy nagyon sok minden teljesült, de ezen a listán rajta volt az Alone in the Dark. Na most nem az eredeti 3 rész, hanem az első rebootja egyébként, mert ezt már sőt kétszer rebootolták ezt a játékot, tehát ez a 4. változata a játékot. Volt egyszer egy Alone in the Dark The New Nightmare 2001-ből azt hiszem, és van egy Alone in the Dark 2008, egyébként mind a kettő egyébként egy érdekes játék. Na, az Alone in the Dark New Nightmare-re fogok játszani, tehát ettől függetlenül lesz Alone in the Dark New Nightmare, és a 2008-ason még gondolkozok, mert azt még itt tesztelgetem, meg nézem, hogy az kell-e egyáltalán nekünk. Na, most már kúrosokat dumáltam, ja, és felraktam a gépi magyarítást. Én azt mondom, hogy ugye streamelünk, legyen most az a normál nehézség. Na ezt nem tudom, hogy modern exercise nyújtunk a tapasztalat az olyan, és nagyon bedett tipikus az. Ugye old school, azok, akik minden magukkal kitalálni, nincsenek extra rendszerek, melyek irányítják a játékost. Hú! Oké, old school. Aj. Olajzé. High-ra vettem mindent, GTX 1070-en van még mindig. Hát nem tudom, hogy mennyire jól a játék, megmondom, hogy annyira nem tudtam tesztelni. Még, tehát hogy így a házban járkáltam az elején, de nyilván ilyen nyílt terepen, mint most így nem voltam, de egész jó megy, ahogy látom. Megint nem jó a Twitch-en a cím. A kurva életben már meg. He's possessed. As in the devil? Something like that. He says a dark man is following him, watching him at all times. Köszi. What do you make of it? It's nonsense, of course, but I'd be lying if I said it didn't bother me. You see, it runs in my family. Possession? No, detective. Deteriorating melancholy. Practically every member of the Harwood family is driven mad before they go. Nagyon fontos a történet. Egyébként ez ilyen elég ilyen narratikus játék. Tehát úgy van sztoria. Is that why he's at your setup? Despite being convinced that he is truly possessed, he decided to put his last chips on Dr. Gray and his psychoanalysis, figuring he might stumble upon some cure. Szia, Deathlord! És köszi, Maci, hogy szóltál. You mentioned the letter.
Kurva jók az arcok. letter from Jeremy accusing the staff and all the other patients of being involved in some cult. And now they are also out to get him. Could it be real? Or is it all just in his head? It's a story he tells himself, Mr. Carnby. Anything to avoid the truth. Which is? That we're all terribly insignificant. That people mean so very little to one another. That there is no one out to get Jeremy Hartwood because he isn't worth getting. Here we are. My uncle's not well, Mr. Carnby. I want to make sure he's all right. Then what's my part in this? You couldn't get a cab? I just wouldn't feel safe going alone. Did you bring a gun? Yeah. You think it'll actually come to that? No. But you might need to wave it around depending on how agreeable the staff will be. What exactly are we gonna do when we find Jeremy? Most egy picit lemaradtam, hogy mi most ez a Jeremy, ez kicsoda. Let's just find him first. Majd még egyszer elolvasom majd a stream után az elejét. Na, igen, két szálon lehet játszani a játékot, tehát ez is egy picit ugye a Resident Evil-re emlékeztet, de hát ugye az eredeti játékot is, tehát ez konkrétan az eredeti első játék újra gondolása, lehetőleg alázatosabb, viszonylag úttörőbb módon. Úgyhogy... Igen, tehát én már eldöntöttem, hogy Edwarddal fogunk játszani, viszont valahol olvastam kritikát, hogy mint hogyha főleg a nőre lenne kielezve itt a sztori, az Edward, tehát a férfi, ő csak egy ilyen... Tehát ő a B karakter, tehát ugye mint... Például most a Resident Evil-ben is akárhogy nézzük, így a Leon például az első, mindenki őt tudja be a fő karakternek, és akkor a Claire ő csak egy ilyen habatortán, de végülis ő is egy fontos karakter. De mindegy, úgy döntöttem, hogy mind a két karaktere végig fog játszani a játékot. Úgy gondoltam, hogy mivel én most valamilyen a David Harbourre vagyok rácuppanva, nem úgy, ezért minden áron vele szeretnék így menni. David Harbour, kikötői Dávid, Edward Kernby szerepében megerősítjük. Hopper. Jim Hopper. Kamera nem lesz, mert ez most egy sötét játék, most nem akarok fényeket gyújtani. Ez ilyen horror gémeknél mondtam régen, hogy nem fogok mindig kamerát kapcsolni. Szeretném megadni a módját. Kapcsolok kamerát, ez így néz ki. Tehát hülyeség, és csak belelóg buzi nagy kép. Nézem még a screen tier-t is tesztelem, mert az volt a nagy bajom a képernyő teszten, hogy stream teszten, hogy mint hogyha így... Bár most nem látom ezt. Na várjunk... Videó. Igen. Mozgás, elmosódás. Oké. Nagyon érzékeny az egér, de nem tudom, hogy miért. Még mikor teszteltem, nem volt sok időm rá, de akkor jó volt. Na mindegy, majd ezt még izé. Ja, és igen, a grafikát nézegettem, hogy... Hát felvettem magasra, és
pár olyan dolgot, ami talán hát, teszteljük. Teszteljük, én azt mondom. De tudjátok mit? Be fogom nyomni egyenlőre ezt a... mit szoktunk. Elég a 60 FPS-e megvan, mostában nagyon örülök annak is, ha megvan. 120, na jó. Ez még bennem vagyunk itt a alsó szinten. Igen, megpróbálok nem sokat nyomkodni így performance-ilag. Igen, látom, elég ilyen screen tier gyanús a game. Majd kiderül. Hát, hogy be kéne nyomni mégiscsak a részinket. Nem tudok neki ízét megadni. A videó. Lehet, hogy 60-ra beállítom, mert a Capture Card-omon rájöttem már nagyon sokszor, hogy gond van. Az új játékoknál nagyon sok a screen tier. Now what do we got here? A lámpa. Jól láttam. Zseblámpa. Fantasztikus. Meg egy kulcs. Konyakert kulcs. Ja, van ilyen izé. Céla. The old plantation building was ready to fall, but kept alive by some starry-eyed carpetbagger called Dr. Gray. Seeing how the staff couldn't even be bothered with answering the door, Detective Comby figured they would just head inside and grab Jeremy. He just needed to open the front door for Emily first, so she could talk to her uncle. Oké, tehát kicsit szedjük vissza itt a dolgokat. Van ugye ez a két emberünk, ugye ez a Emily, meg a David Harbour karakter, ez a nyomozó Edward. És ez az Emily, ez valami Jeremy nevű nagybátyához jött ide a nyomozónak a társágában, hogy beszéljen vele. Tartós adósság. Canby, miért hallom Gloria ellentől, hogy valami munkát kaptál a Dili házban? Jobb, ha nem gondolkodsz azon, hogy előbb kifizeted őt, mint engem. Nem akarok átverni, úgyhogy add ide a pénzem. Egész este a Mac Beanben leszek, ha szerz egy kis pénzt. Obed Morton. Tehát Edward, ő tartozik valakinek. Ennek a Obed Mortonnak. Edward Kirby, Louisiana állam bizottság, magánnyomozó, Edward Kirby, igen. Jó, oké, ezek vannak nálunk. Mint hogy nagyon... Semmi. Ja, bocsánat, nagyon halk volt. Még meg volt a 120 FPS-en följebb. Még az előbb. Jó, úgy nézem, nem screen tier-es a kép. Így most már. Nem lesz kamera, mert mondom. Ez a játék, ez pont ilyen sötétbe mászkálós, nyomozós. Anyád. Aha, konyakert kulcs.
Tényleg van füle hang... hangeszköz. Na minden, egyébként ezt a gépmonsteres magyarítást használom, hát nem tudom, lesz olyan amilyen. Hova? Egy kicsit, mint hogy itt frame droppoltunk volna. Egyelőre jó fut a game. Ezt nézem, hogy látom, hogy jelzi. Aha, interakciós pontokat jelzi a game. Ez mi az Isten, mennyire ott lenn? Ja, van valami zoom, jó, mert nézegettem már, hogy... Mi az ott lenn? Mi vödörbe valami szar. Nem tudom, most azon gondolkozok, hogy lehet, hogy a külső... Hát azért néha leesik az FPS-em. De ilyen nagyon picit, tehát valami... Nem is tudom... Ez a subsurface scattering, ez szokott néha köcsögösködni. Meg ugye az árnyék. Tehát így is egyébként néztem, nem volt olyan jó minőség az árnyék. Tényleg ez van. Nincs. Házvezetőnő kulcsa. Huh? What? Mi? Azt nézem, hogy lehet valamit összeszedni. Nem. Tudom. Ne szóljál már rám, eddig már, nézd már, még rám szól. Na én már. Azt hiszed, mert játékokat veszel neki, akkor már mindent megtehetsz. Igen? Jó van. Pisztoly jó. Okay. Várjunk, ajtók azok. Aha. Építs. Itt láttam valamit. Ja, várj. Ezt akartam itt meg... Aha. Hú, bazd meg... 3. Itt szerintem a töltéssel... Ugyanaz lehet a bajom, mint a Hogwarts Legacy-nál. Mindig, amikor átmentem egyik... pedig SSD-n van egyébként. Nah, I'm not getting in there. Mi van itt bent? Nem tudom szétlőni ezért? Nah, I'm not getting in there. Nem bírom eltekerni?
Aha, ez ide jó. Yeah. Egyébként most nem azért ahhoz képest jó fut a game most itt egyelőre, nincs ezzel nagy baj. Az én GTX 1070-emhez képest. Mi ez a hang? Sokan azt írják, hogy ilyen Sinking City-s, mondjuk a Sinking City-vel én nem játszottam még, csak úgy próbálgattam, meg streamet láttam róla. De nekem egy picit fura volt, az a majom gorilla fejű izék vannak benne, ilyen mafiózók, minden, nekem ez egy kicsit furcsa volt. Mindenesetre nem mondom azt, hogy Sinking... Ja, izének néztem még a Otherworld-nek a véleményét, és egy kicsit hát elég lehúzó volt. És nem úgy elmondja, hogy szar, csak tényleg elmondta, hogy milyen, és nekem az alapján nem tetszett. Családi biblia. It's been a difficult year for everyone, and many have lost all hope. I read in the papers about people suffering. Pictures of dust-covered landscapes without a drop of water. I wish I knew if you were still tending the earth, or if you had turned your back against us. I have started to look for help elsewhere. I pray you will tell me if I am going down a path that you find disagreeable. With help from Baptiste and Charlotte, I found comfort in the practice of the voodoo. I have long been skeptical of that Caribbean cult, but it's been of good use to me. It seems all harmless in my book. I say some words dreamt up by the Creoles, and I carry around a small pocket of gris-gris. Nothing of this is mentioned in the Bible, of course, but the French Quarter priestess tells me it's all connected. She says the Christian God is just one more perspective on the creator of things. That's what I like to think, but the other way around, that the spirits of her faith are just aspects of you, our Heavenly Father. I am so grateful for the words you gave Mr. Hartwood. We will sing your praises at St. John's Eve. The world will be blessed soon again. Only the sacrifices of the Old Testament compare to your demands. Let it be the truth. A mother of earth, wood, and dirt. A mother of 1,000 young. Sacred sand, $1. Black cat oil, $1.50. Devil shoestrings, $0.25. That makes $2.75, madame. What was that you were telling the doctor? A goat without horns. What does that mean? Ja, most mi van? Every day Ez a lap. Mindegy, itt valami van még, és nem feliratoztam, mindegy. Nem, ezt nem értem. Akkor fölöslegesen alhatjuk végig, meg kurva nem vágom miért. És hát így nagyjából érteném, de... De mindegy, egy öreg asszony, aki alapból ilyen keresztény ember volt, az valamiért elkezdett ilyen voodoo felé így valakiknek a hatására elkezdett ilyen voodoo-t gyakorolni. És ő ezt még abban a pillanatban, amikor ezt írta, nem tudom, hogy később mi lesz, ő még ezt abban a pillanatban egy hálás cselekedetnek gondolta. Mindig az van, hogy eljövünk egy ilyen kúriába, a fősünk, és ott kiderül, hogy a gazdag család feje, vagy valakik, azok elkezdtek ilyen sötét szekta, és azért vannak ilyen szörnyek, meg démonok, meg minden. Itt is már kezdődik, hogy a voodoo-t kezdte el gyakorolni. Patkányméreg. What was that?
Lagniapok. Nem létfontosságú tárgyak, amiket a játék során találhatsz. A lagniapok játékról játékra szállnak, néhány készített nem is lehet befejezni nélkül, hogy ne játszani végig Campbell és Emily kampányát. Hogy micsoda? Egyébként mit van ilyen homályos a játék? FSR is van, most látom. Nem mondom, szívesen ráadnék egy Nvidia Sharpeninget, ezt így megmondom őszintén. Néha azért leesik a FPS-em. Lehet még itt árnyék minőség. Felvállalás. Hát utána nézek, tanúskének, hogy mit érdemes levenni. Most még első streamet szerintem kibírjuk így. Várjuk, ezt nem tudom kinyitni. Erre mi van? Ki lehet jobban örülnék egy FPS nézetnek a játékban. Szabotás. It is working after all. While the sabotage has caused a leak, only the decorative plate has been completely ruined. Let's wait for Mr. Chance to turn up and he can take a look at the leak. Mr. Waits. Valami baj van a kazánnal. That doesn't look safe. Szóval mi puzzle? Hát gondolom nem tudok átmenni. Van ilyen iszési lopakodás. Geci. Ha, itt fényekkel van valami, vagy az árnyékokkal. Egyébként még lehet, hogy ez az SSO. Ez is általában ilyen buziskodik az emberrel. Várjuk, elmegyünk a házba. Igen, ez az SSO, de egyébként lehet, hogy... Itt van nagyon... Egyébként miért sötét a kép? Ezt sose értem meg. Hogy miért sötét a kép, bazd meg, hogy véletlenül se lássam, hogy mi változik. Hát tudom, hogy mi változik, ugye a éleken meg a sarkokban az árnyék, de... Nem mindegy.
A felszínes szórás, én azt adaptív sharpening nem. Egyébként állítólag az akadás kontroller bedugva, hogy... Igen? Már ki is húztam. Lumen? És azt mivel tudom kikapcsolni? Villamos jegy. Fasz. Kell majd menni villamossal. I need the key. Nincs kulcsom. Jó. Ide alulra kell egy kulcs. De tényleg van térképünk? Lehet, hogy még most nincs, jó. Tényleg olyan nincs, hogyha világítok, akkor megtalál útot. Nem, egyébként ahogy átlépek mindig ilyen szobákból. Hát a faszom se tudja, nem mindegy. Tölt, ez a... Szerintem a memóriába való betöltéssel van probléma. A Hogwartsnak ugyanez a betegsége amúgy. Véce. Ülőszoba. Hürdelj meg a véce. Egyébként ez a csillogás. Ugye van ez a subsurface scattering. Felszín alatti. Ez sok játékban bazeg, ez olyan akadásokat okoz. Unreal-es is, úgyhogy ez is Unreal-es. Nincs tükör. Yes. Aha. Jó, ez úgy van, mint a rezibe. Hogy mutatja, hogy mi hol van. És egy kulcs. Ezt is mutatja. Dobozokat? Aztán. Lotti naplója. Sunday, June 22nd. I spent all day looking for Jeremy. I should have cared for the others, but I'm scared that he will do something irreversible. Cassandra is upset that I didn't give her the latest shipment of pain medication that Waits brought from the post office yesterday. I would have given it to her, but the company didn't send a new key this time around, so the box is just sitting there on my desk. They must have figured we had plenty of their gimmicky keys by now. I only remember seeing one lately. Grace was playing with it inside the grand parlor. Unless it turns up by itself, it will have to wait. I have to figure out where Jeremy A nagy is. szalonban I think Jack játszott vele valamilyen Grace a kulccsal. found a strange rot permeating the house. She's showing us, he said. Like those blots and streaks of fetid rot was talking to him. Mi rothadás? Beszélt az ember, ez mi a geci? Nem tudom, hogy tényleg mi lenne jó itt a jó beállítás, mert viszont azt meg sajnálnám, hogyha valamit nem kéne kikapcsolni, és ki van mégis kapcsolva. Hát ezt látom. I need the key. Ez nem jó. Igen. Egy kicsit most nekem olyan árnyéktalan lett ez a game. Ez az oklúzió, ez annyira nem.
Ha most vagyunk, ahol kezdtünk, így ez a udvar fölött. A pálya áttöltésekkel igen van gondja a game-nek. Itt egy nagy maci. I need the key. És kell egy kulcs. Fényeffektek nincsenek, tükrözés, fényszes, stb. Foliage, quality, low. Ja, azt is írják. Detlor, nézzél már nekem te utána. Igen, egyébként igen, ez a foliage quality. Jó, ezt még leveltem, mert ugye az mindig olyan, hogy a fal, lomb meg a fű, hát az engem kurám érdekel, így messz, úgysem megyek. HDR nincs bekapcsolva alapból. Thanks. What are you doing? Who are you? Whoa, pardon me, excuse me. My name is Edward Carnby, private investigator. I hope you don't mind we let ourselves inside. I do mind. This is private property. You can't just barge in here. I'm sorry about all this, but I'm looking for my uncle. It's urgent, and no one was answering the door. We can't hear you knocking anymore. None of us can. Who is your uncle, darling? Jeremy. Hello, Am I right? She has that hot Ez imádom ezt az ilyen stílust. I'm Emily 20-as, Hartman. 30-as években I ilyen just came to make sure my uncle is lady alright. izé. Well, he is unavailable right now. You will have to come back another day. Unavailable how? Is he sleeping? We can wait. He's lost. Don't I know you from somewhere? Who's your man again, Miss Hotwood? My name's Edward Carnby, private investigator. Splendid. Enough! All of you, get back to your rooms. McCarthy, keep your eyes on the child. And you two, please leave immediately. Look, we're not here to cause any trouble. Just let us see the old man, satisfy the curiosity of my client here, and we'll be off. Jeremy has gone missing. There's no need to worry, but it might be some time before he turns up. The whole staff is looking for him. What? He ran off? Eltűnt Jeremy? I don't Bácsi. have time for any of this. Please, come back tomorrow. All right, in that case, we'll just wait in his room. You don't mind, do you? It's upstairs, right? Wait, you can't. Don't worry, we'll be discreet. In the corridor. It's the first door on your left. I'll tell Dr. Gray you're here. Excellent. Thank you, madam. Maci! Igen, mondom, töltésnél esik. Tehát itt most nem volt semmi olyan megint, és hogy ugye most átjöttek a karakterek ide. All right, here we are. Let's look around. See if we can dig up any clues. Na. Kötöstek a Jeremy szobáját nyomok után. Szerdoboz. Ezeket nem lehet tologatni? Lehet, hogy milyen szobrász a Jeremy. Közhelykönyv. Every night the dark man stands opaque at the threshold of my room, counting the days until my spirit spills out of my tired shape. Only his pallid mask shelters my remaining sanity. Staring directly into the face of that demonic sultan would surely sunder time itself. Would he have looked the same to my father as he struggled for his life? Does his veiled face haunt my niece quite the same way? I wish so that I could rest my soul in that sunburnt convent of Teruel. Would I find you there, Juan? Or Senora Pirosi, back from the beyond? Every night I hide from him, moving from one misshapen memory to another. Scenes conjured out of fantasy and delirium. Places I struggle to even 5 oldalas. paint.
I wish I understood your death, Signora. Is there anything I could do for you but bury you in that bleak necropolis? That triumphant chapel rising above the ledges and the oven vaults shall be your sepulchre, where you may rest, and I shall weep. How did you first come to understand such things, Signora? How did you know that the battered boiler in the basement would lead me to Lafayette Cemetery? Or how the old upstairs clock, with its astronomical motifs, would take me to that hateful mound outside of Claremont Harbor? Those are my memories, my past. Is there perhaps a chance, if ever so small, for me to see Tarawaya? Oh, I want that more than anything. Please, let my talisman take me there. Let me sit with Juan under his PC Gaming tree. Wiki-n mit írnak amúgy róla? Detlor. Despite having sold me that talisman, Miss Jackson, the voodoo priestess, revealed none of her secrets to me. That's why I had to travel to Tonka. Instead, she cruelly told Baptiste, my caretaker, that he would be betrayed and killed in the most awful way, that the one he loved would pierce his thigh with a sharp spear, and that he would be devoured by his own mother. What a terrible thing to say. Micsoda? The people of Deseto are becoming dangerous. They do not understand what they are doing. I must do something to stop them. I tried talking to Dr. Gray, but he confuses my worries. He's caught up in treating me. How can he expect evil to be cured with medicine and conversation? The orderlies, the housekeeper, and the patients are all deranged. They will call upon evil to enter this world. All would be lost. Everything. Unless I can find the clerk, Mr. Waite. He seems to be a clear-thinking man. Maybe Beauregard. The dark man offered me a prison, and I accepted. I signed that miscarried contract and entered the dark pact. Everyone is safe, except for me. Várjál, akkor ez a... Festett csempe. Akkor ennek is van több oldala? Ja, így tudom megnézni. Viszket a fülem. De jó, mikor egy füles rajtad van, geci. Viszket a füled is jó megvakarod. SSS alatt messzítető offolni kell. Hát azt alapból levettem. Ugye hát alacsony. Anizotrop, hát ez szerintem nem. Az anizotrop szűrés az annyira sose bassz bele a dolgokba. De egyébként majdnem egy hájgon van amúgy kb. Minden, most annyi, hogy egy-két dolog nem. Mondom, itt a helyszínre való áttöltés, ami gázos.
Hey, you know anything about this? Looks like some sort of talisman. No, I don't. Oh, help me out here, will you? I would it kill the guy to throw some of this stuff out? I'd be crazy too if I had this much junk lying around. Oh, wow. That's striking. I want to save this one. All right, come on. I want to go see Dr. Gray. Come on, let's go. Yeah, I'm coming. Valami furcsa van azzal a képpel. Hát most is átjött. Emily? Ha, most történt valami, csávó. Hát nekem is fenn van a legújabb What the driver. hell is going on? Where am I? Most történt valami, hogy belenézett a képben, átkerült valami sötét világba. What the fuck? Igen, inkább ez az egér gyorság, ami nagyon fura, de hát azt majd most nem akarok nekelni kilépni, meg vizélni. Most így kibírom még. De meg nagyon hangos a zene. Így van. Hello. Júj. De menj már, geci! Geci, ez kap egy ütést, azt majd összerúgy egy órára, az már. De például mindenhol jól megy, csak amikor mindig így átmész egy új pedig SSD-n van, mondom. Tehát például most erre most kíváncsiak, hogy kikapcsolom a vészünket. Hány FPS-en van? Ja, még hülye vagyok. Ezt fölbaszom.
Látod, ilyen 120 FPS-eim vannak. Ezt nem értem, hogy mik ezek a FPS droppok amúgy. Lehet, hogy így kéne játszanom. Nincs screen tier. De mit sem változik az egész. Ezt nézem, hogy nincs a screen tier. Nem lát. Jó, oké, akkor ez így most így maradunk. Szólj már, Deathlord, hogyha látsz ilyen screent, ilyen kis tudod apró hullámzást, meg képtörést. Nem tudom mindig nézni, de most próbálom majd figyelgetni. Így most kurva jó a mouse lagom is. Ezért nem szeretem a V-Sync-et, és ezért vettem izét. G-Sync-es monitort. Úristen. Elég sötét lett a hangulat. Can't go that way. Valami hangot hallok. Itt van térkép? Aha, itt nincs. Aha. Erre nem lehet, mert... De innen jöttem, nem? Egyébként a mob tiszta Resident Evil 7 félször, igen. Mondom, hogy a Resident Evil, tehát most cserélt a két franchise, most a Alone in the Dark másolta le a Resident Evil-t, ugye annó ez fordítva volt. Jól látom, hogy ez mozgás elmosódás, ez most megint van. Rezsőman és a kakimenú. Ja igen, az a mad szörnyek, igen, a Rezi 7-ből. Itt a... Aha, jó, ez heal. Jó, hát ezt itt hagyjuk, mert lehet fel tudjuk még venni. Johnny the Conqueror. Ahol látom a átvezetők, azok 60 FPS lock. Anya. Are you? Is this your store? There are no owners here. We both strangers in Jeremy's story. Jeremy. Hogy bekerült a csávó festménybe? But the dog man. Jeremy warned us, but we didn't think much of it.
I'm Detective Edward Carnby. I was hired by Jeremy's niece to find him. Oh, yeah? How much she paying you? $150. She's sure getting her money's worth tonight. Are you a thinking man, compare? No, not if I can help it. You know, I think Jeremy's hiding in a way we can't find him. He has this juju necklace that guides him. The talisman? That's right. It's some magic charm he got from Miss Jackson down the street. The voodoo priestess? You know surprising things, compare. Yeah, the Mama Loa. Here, take the key. I locked the gate to save her place from all the ghouls and goblins getting inside. Maybe if you go there, you can find some clues to show you the way. Thanks. I'll have a look. Oké. Megőrzött hüllő. Meg Batiszt kulcsa. És erre el tudok menni? I can't go that way. Ha. Mondjuk ez elég mondjuk ilyen nagyon sűrű ködöt tettem volna, amiben bemész, akkor elkezd így magába izélni, szippantani, és akkor nyilván arra nem megy, simán megállok így a falnál, ez egy kicsit olcsó. És hogy így láthatatlan falnál. Hey. My weapon broke. Ez inkább nekem ilyen mocsári szörnyre emlékeztet a Swamp Thingre. Hol menjek? Staminája nincsen. Látod, most is töltölt. Jó, hát ez semmivel nem, ez ugyanaz, mint a Hogwartsnál volt tényleg, hogy sehogy nem tudod ezt ki játszani. Hogy váltok fegyvert? Aha. I can't go that way. Jó. Mondja, nem megyek arra, akkor nem megyek arra, jó van. Amúgy kurva jól néz ki a játék, nagyon jó hangulat eddig. First impression, egész baszó. Hey, ez már voodoo, valami voodoo.
Szab ki. Nem látok weak pontokat. Egyelőre. Igen, várj, ez lehet, hogy valid, amit mondtam, hogyha oda világítok, akkor talán jobban megjelöli. Nem. Íj, a kurva anyáda. Fuss már, de miért nem fuss? De fuss már, geci! Ezt nem hiszem el, bazd meg. Jaj, de ezt látom, ezt kurvára át kellett venni, bazd meg, ezt is a Resident Evilből, hogy annyira tántorog, annyira mozog a feje, geci, hogy egyszerűen nem bírod leelőni a fejét, geci. De úgy látom jobban, mint a Resident Evilben, nem kell, hogy gyógyítok. Mert ez élő. Jogi. Ezt legyen már H, mert szeretem a G azért. Ja, várj, van kitérés. Na jó, ezt majd. Ezt nem is gondoltam volna. Te. Ha villamosjegy, meg egy ilyen voodoo valami szar. Ezt annyira úgy tántorok, de annyira geci, hogy nem lehet sehogy eltalálni, bazd meg. Normálisan. I recognize this place. It's Miss Jackson's seance parlor. Let's see if she's got any information on Jeremy's talisman. Na, itt a talizmán. Talisman, like the one in the painting. Én is azt néztem, hogy ez a évszázadok alatt formálódott régi talizmán. A számok gravírozása 100 évnél fiatalabbnak tűnik, de az alap az ókorból származhat. A középen lévő csiszolt fekete napkő üveges feltő és időnként azt a benyomást kelti, mintha egy képet rejtene magában. Ezt forgat? Nem lehet forgatni? Jó. Aztán a talizmánt, hogy visszatér Dersitóba. Na várj. Akkor most két dimenzióba fogunk menni? I think it's meant for the talisman. I think it needs numbers, like coordinates. Maybe there's something in Jeremy's notes.
Jeremy jegyzeteiben? Mit ír, hogy 3 szám Stern szerint az álom és az emlékezet közötti hidat kellett átívelnie. Nem ott tartok, ahol szeretnénk, de ez egy kezdet. 3, 5, 8. Nem látom itt most mi a... Yeah. Igen, ott is bekarikázta, hogy 3, 5, 8. Valahogy most ezt nem értem. És mi van? Most mi a 3, 5, 8? Itt ír valami ezért ez mi...
így kéne kinéznie, hogy itt látom, viszont próbált kötősen dörköd, de valami förtem. Itt is kiadás bágóságot, némi kis doboz asztalra. Igen, általában abban is a konzolos a jó. Nem tudom, nekem PC-re van, meg én 200 forintért vettem, de hát nem tudom. Szar az irányítás. Ott is nem még izével is gamepad is bazeg, van borzasztó, nem lehet célozni, nem lehet mozogni. Viszont általában maga a játék jó, tehát tök jó benne a narratíva, hogy mész, hogy pályák, a sztoria, hogy általában az tök jó. Csak megint az irányítás, meg a kamerarendszer egy hulladék. A Metal Gear játékokban. Aha, az 5-ösnek kéne ott lenni, ahol ez a jel van a 6-oson. De ott is, várjál, a 6-os... Csillag, ilyen kereszt... Milyen faszom ez, bazd meg! Nem tudom, túl gondolom ezt? Az elbasztam. Más. Nem. Ezt valahogy így kell megoldani. De hogy mi 3, 5, 8? Még ez a furcsa nekem, ez a két. Ez mi, ez mi? Ez semmi logika nincs, most bocs, de ez itt tényleg ilyen... Puzzle-öknek mindig van egy logikája. Mert ugye itt alul van egy mutató rajta. Van ez?
Igen, tehát ezen látni azt a 3, 5, 8-at. Ugye ott be van ez a 3, az 5-ös, meg a 8-as. Ezért írta le a jegyzetébe. I think it needs numbers, like coordinates. Maybe there's something in Jeremy's notes. De akkor ezen mit forgassuk el? Hogy van ez? Igen, ez ugyanaz, ami a... Tehát ide kerül bele az a szar. És ugye ez az egész plét, ami lent van, az így néz ki. De hogy tekerjem el magát a... Nem, esküszöm, nem értem ezt. Hát így formailag egyébként így stimmelne. És az a íze, hogy ezeken is vannak számok. Tudom, ezt hallgatom ezt a fülhangot, de nem jövök rá, hogy mi az, csak ne segít. It's showing something. Jó, oké, nem tudom, most sikerült, biztos. Huh. By the way, ott a belső nyíl, az figyeltem, hogy a 8-as meg az 5-ösre mutat, akkor 3-ashoz valahogy most összejött, na mindegy, sikerült. Nem sok logikát láttam benne, biztos ilyen vagyok, hülye. I was wondering when you were going to show up. Mrs. Thompson told me you were here. Kicsit legyen I értelmű. understand you are working for Jeremy Hartwood's niece. Yeah, I guess so. I mean, you're not wrong. We came here for her uncle. I just didn't expect this. You are Dr. Gray, right? That's right. You don't happen to have some identification, Detective. I'm not keen on having strangers prying into my business. Oh, Detective Edward Conby, Decatur Street, New Orleans. Enjoying the Vieux Carré, Detective? Those old French quarters, the voodoo people, the gangsters. I'm sure you live an exciting life. Well, it's not quite like the stories, Doc. Just trying to make a living. Aren't we all making a living? Well, Ja, értem, de... welcome to Desetto, Detective. I hope your time here will be useful. Now what can I do? Amúgy üdv mindenkinek, 6 néző van. Ki van itt még, skacok?
Why wouldn't that make for a short YouTube-on, visit? Twitch-en egyaránt kik I wish I vannak itt? could tell you, but I'm afraid I don't know. A drink, detective? Anything brandy. Oh, you do belong in the French quarters, detective. Armagnac or cognac? You know, just give me the cheap stuff. I'm not much of a connoisseur. Having low standards is not a virtue, detective. Let me see if I can broaden your perspective. What can you tell me about Jeremy? I wouldn't want to go into details about his condition. Doctor-patient confidentiality. I'm sure you understand. Sure. But he is crazy. And he's gone missing. Why? Here, try this. Ooh, it's good. Got a bite? It's called a sidecar. The trick is not to be afraid of the tartness of the lemon. Then for goodness sake, don't overdo the triple sec. Okay. What can you tell me about Jeremy? Well, let me think. He is an anxious man, constantly worried about events not presenting themselves according to his model of predestination. He complains about things not being carried out in the right order, and that some things simply shouldn't be. Is any of this helpful to you? Not really. I was hoping for some direction where to look next. I'm sorry. I have nothing for you then. You should talk to my orderlies. They have been looking for him for a while now. I'm sure they would appreciate your help. Yeah, I ran into Batiste earlier. Come to think of it, he might have given me a lead. Oh, excellent. So your investigation is already underway. I'm gonna go, but I'm sure we'll meet again. Looking forward to it. Safe returns. Gyanús. Gyanús nekem ez az orvos. Na, második chapter. Nem chapterönkre fogom osztani, hanem megint 2 óra szerű intervallumokra. Hát most is igen, ez töltéssel van a baj a game-nek. Where did you go? I was just talking to Dr. Gray. You disappeared. No, it's not what you think. Have you found anything strange going on here? Yes. Everyone is being incredibly evasive and I can't figure out why. No, I mean something you can't explain. Paranormal, even. Detective, I really need you to get yourself together. I can't do this alone. Forget it. I'll figure it out. Do you want to come see Dr. Gray? No, I want to try something. With this talisman, I think I can follow Jeremy to the place he mentioned in the book. What was the name? Do you remember something Spanish? Taroea. Yeah, that's where I need to go. Detective, are you gonna be all right? Yeah, of course. Go talk to Dr. Gray. We'll rendezvous later. This talisman brought me back from the French Quarter in the blink of an eye. If Jeremy can travel so easily, then he could be hiding anywhere, even Taroea. If he can do it, so can I. I just need to figure out how the talisman works. Egyébként mik ezek a... Még azt írta, hogy nem minden fog összeállni, csak ha végigviszed a gémet és megint elkezd, hogy New Game Plus-ba, vagy mi ezt nem is értem. Furcsa ez nekem. Ezt ezért nem lehet lejjebb venni. Ez legkisebb. Ha most vagyunk megint a halban. Be tudok menni, ez mi?
Nice. Kazán javítása. Saw your notice in the boiler room. You should know Mr. Chance won't be coming back. I got no business being in there myself, but you can take a valve from the wine cellar if you wanna try to stop the steam pouring out. Be careful. Aha. Tehát maga, akit megbíztuk, hogy szereljen, az nem jön. Személyzeti és betegércé. Dr. Elmore Lee Gray is DeSeto's chief doctor. Accounting and all administrative work is handled by me, Paul Waits. Magdalena Thompson, or Mags, is responsible for the household. Jean-Baptiste and Charlotte Tabois are responsible for keeping the guests' medical regimens in check. Finally, Jack Chance is our gardener. Igen, who a can kertész a occasionally be seen in Chance. the conservatory, but is for the most part busy outside. There are currently 6 guests at DeSeto. Malcolm McCarthy and Ruth Talamp. Hát ez megint olyanról beszél, amit nem feliratoz. Szobakulcs. Beteg fájlok. Cassandra Beauregard. Oké, tehát volt egy olyan páciens, akit Cassandra Beauregardnak hívtak. Felvétel oka: Cassandra írói blogban szenved, és június vége előtt be kell fejezni a mozgóképes forgatókönyvét. Charlotte úr azt javasolja, hogy Cassandra nagymértékű barbitúrát fogyasztása... Micsoda? Barbitúrát fogyasztása hátráltatja, és azzal a kockázata jár, hogy tönkreteszi a karrierjét. Személyes történelem. Cassandra Beauregard egy kedvelt krimiíró, akinek sikerült kihúzni magát a szegénységből a sztársába. 5 évvel ezelőtt megpróbált öngyilkos lenni, leugrott az erkélyről. Egy incidens nyomoréket tette, és ma már erősen támaszkodik a kerekesszékre. Diagnosztika. Cassandra kronikus hátfástól szenved az öngyilkosság kísérlet óta. Morfiumot ad be magának, hogy mozgásban tartsa magát, de függővé vált, és kívánt hatás már nem érvényesül. A kábítószerrel való visszaélés elmegyestje elméjét, és képtelen valódi életre koncentrálni. Hogy megmentse magát ettől a felismeréstől, inkább történeteket talál ki, hogy töltse el a saját gondolkodási folyamatban lévő hiányosságait, ami a Korsakov szindrómára hasonlít. Kezelési terv. Ezt is le kell szoktatni a drogfüggőségről, és remélni, hogy ez megoldja a kényszeres hazudozást. Aztán meg kell vizsgálni, hogy a műtéttel tartósan elzsibbasztják a hátfelsőt, végül fokozatosan az öngyilkosság gondolataival. 30 március 15. Grace Saunders. 11 éves. Az anya ragaszkodik a szigorú fegyethez egy megfelelő úriember át, hogy elkerüljék a Grace kamaszkorának további perverzióját. Grace családja szerény vagyonnal és státuszra rendelkezik, gyermekkor átlagosnak tűnik, ideje nagy részét magántanárokkal és családbarátaival tölti. Grace édesapja nemrégben elmúlt, így az édesanyja maradt egyedül gondviselő. Grace nehezen dolgozza fel apja halálát, szándékosan elfolytja érzéseit az ügyel kapcsolatban, és nem ismeri el a megfelelően őt ért traumát. Jó, kicsit fura a gépi magyarítás, de egyébként nem rossz. A kegyelemnek nincs szüksége semmi rendkívülre, egyszerűen csak szülői útmutatásra van szüksége, végül dolgozhatunk az apja iránti érzemény. McCarthy bevallotta magát, de Erceto azt állít, hogy egyszerűen szüksége van néhány átkozott pihenés. Ez most elég fura volt. Megfelelő, hogy korábban ügyvédként dolgozott Baton Rouge-ban, de azt mondja, hogy valamilyen jogvita miatt nem tud részletekbe bocsátkozni. A háttere nagy rész rejtély maradt, kivéve az alkalmi nyomokat, amelyek beszélgetés közben elejtett. Próbálom értelmezni ezt a szöveget. McAfee szorongó ember és alkoholista, gyakran mond féligasságokat, mert valami mélyen gyökerező képtelen megbízni másokban. McAfee időben telik, míg kinyílik, jót fog tenni neki, a időt Jack kutyájával vagy a gyerekekkel. Ártalmatlan természetőségétől fog a bizalomérzékeny kialakításában. Elizabeth Perossi.
Egyébként ebből 2 láttunk a lépcsőn, a kislányt, meg ezt az Elizabethát szerintem. 33 éves. Perossi betört Delcetóba, és a nagyszalomba bolyongva találták. Zavarodott volt, részleges amnéziában szenvedett. Ragaszkodott hozzá, hogy ide tartozik, és felállt, hogy fizet tartózkodásért. Perossi azt állítja, hogy 20 éve ezelőtt az Astarte művésztelep tagja volt. Ez az állítás fiatal kora miatt elmondásnak tűnik. Úgy néz ki, sőt azt hiszi, hogy 33 éves. Akkoriban tehát még gyerek volt. Jogosnak tűnik azt mondani, hogy Perossi története valótlan, akár szándékosan, akár nem. Perossi története azért különös, mert visszavonta a művésztelepről szóló történetét. Már nem állítja, hogy ugyanaz a személy, mint Elisabetta Perossi. Munkatársaim kutatásai azonban megerősítették, hogy létezett Perossi abban az időben, aki akkoriban a 30-as évei elején járt. Szerettem volna felvenni a kapcsolatot az igazi Perossival, de úgy tűnik, hogy az egész kolónia eltűnt egy éjszaka. 1915. szeptember 29-én egy hurrikán idején. Lassan kell majd rájönnöm, hogy mi lehetett ez a megszemésítés varázslat. Tehát egy picit becsukom az abot, mert lefagyok. Hosszam egy kis tejberist.
Szóval, ez a nő, meg ez a kislány, meg a fazon, meg... Tehát az a pár ember, akik előtt aulában volt, azok ilyen bentlakók. És mindegyiknek van valami defektje. Oké, szia Deathlord, köszönjük, hogy itt voltál. Ja, még van még egy. Ruth apja szeretné a lánya elpeletődő eltávolodni a New Orleans éjszaka életétől. Attól tart, hogy a lány túlságosan szabad szemmel rontja a család hírnevét. Ja, akkor ő. Bocsi, ő. Az hány éves? 29. Ruth jelentős vagyommal származik, családja több szállodai étterem tulajdonosa, a család többi tagjával ellentétben kalandra is minden tájára elvitte, többek között Franciaországba és a nagyháború idején, mint a fotóriporter. Az elmúlt évtizedben számos pletykát kellett arra, hogy kicsapongó ninfomániával határos. Na, akkor ez egy jó kislány. Annak ellenére, hogy apja komolytan érvekkel indokolta felvétét, Ruth érdekes esetnek tűnik, üdítően nyitott és nem zárkozik el attól, hogy beszélne háború életéről, vagy az álmokból való visszatérés után folyamatos ünneplésről. Bevallottan szexuálisan deviáns és nem érez bűntudatot. Az a jó. Mi a baj? Nincs vele semmi baj. Már az is csodát tesz Ruth számára, hogy egyszerűen Dercetóban marad. Ha nem is legalább a családjai nevével Ruthnak nem kell megváltozni, és a települő után képes ezek megosztani velem együtt családja iránt. Kétlem, hogy megnyugszik, és olyan unalmas, aztán a többiek, de legalább megpróbált mondjuk ez egy elég érdekes karakterek ezek, így ilyen... Rorschach teszt. Ki mit lát a képen? Én egyébként mindig Pinát látok rajta amúgy. Ezt viccen kívül mondom. There's no way I can get into this thing. Better leave it alone. Hát miért? Jön egy kombináció. Igen, hát ez egy kombi, jó. Tudni kell, hogy balra mennyi, jobbra merre, balra, és akkor kinyílik. Jó, itt van egy safe, ezt majd megjegyezzük. I need the key. Törött lemezek. Oh, you're right about the plates on the boiler and the clock. They have been sabotaged, and I think I know who did it. They have something to do with Jeremy's episodes and how he seems to disappear at night. Right now, it's important that you keep an eye out for any of the pieces. I want to find out if I can repair the plates. Let me know if you find any of them. Lottie. Tell Lottie to take a look at the well in the kitchen garden. Hát ott már egyszer jártunk. Jó. Tényleg, hogyha utca megyek, akkor gyorsan nyitja ki? Nem. I'm not gonna walk out of this now. I need to help Emily save her uncle. Itt tudok menni. Könyvtár.
Lost Plantations of Louisiana. Geci, kurva sok nót van ebben a gameben. Deseto was a small plantation on the eastern shore of Lake Pontchartrain. The land was considered difficult for industry and was sold for only $30 to Elijah Pickford in 1818. Pickford employed hundreds of workers from nearby New Orleans to clear the woods and build a small plantation mansion facing the lake with a striking Greek Revival temple facade. Deseto kept a modest production of Barrique tobacco and indigo that persisted up till the Civil War. During the antebellum era, Deseto was the source of many rumors concerning voodoo and witchcraft. People who traveled the lake reported seeing people dance at night in front of bonfires, bleating and ringing. On June 17, 1862, Captain J.W. Norton of the Union Army recounts leading a raiding party from ships anchored in Lake Pontchartrain in order to seize control of Deseto and free the slaves working there. The captain was surprised to find the workers fighting back with unprecedented zeal. Norton's account describes these men and women as enraged with fanaticism. Pickford reportedly tried to placate the raiders, but was shot in the confusion. Captain Norton left the mansion burning and retreated to his ships with his men. Deseto was left in ruins for several decades. The ownership of the land was long disputed and returned to the Ledoux family in 1901. Several police reports were filed during the following years as the Ledoux tried to get rid of a camp of squatters on their land. The police made several visits to remove the trespassers, but the people kept returning. On November 1st, 1907, Inspector Legras of the police charged a deadly attack in order to save several children kidnapped by the squatters. Many were killed, and even more were jailed. The following year, Ledoux rebuilt Deseto, incorporating the surviving stone foundation and adding a magnificent wrought iron conservatory. The farmland had been reclaimed by the surrounding woods, so it was no longer profitable to use as a plantation. Instead, the house was turned into an artist's colony. The Astarte Artist Colony was a successful group of artists, including figures such as painter Heinrich Cassel and poet Nora Keith. The group was also known for their beloved Mardi Gras crew called the Pirates of Pontchartrain. On September 29, 1915, a tropical hurricane tore through Louisiana, causing Lake Pontchartrain to flood New Orleans. Due to the remote location of Deseto, it took almost 2 weeks for outsiders to learn nézzük, de erre bolták, hogy mi a fasz. abandoned. The 12 residing artists had all vanished without a trace. The empty mansion of Deseto still stands on the shore of Lake Pontchartrain, with much of its temple facade intact. The Ledoux family currently has no intention. Nem, erre is félreolvastam, de ez... Jó, hát egy kis lore erről a helyről, ahol vagyunk. Ez a Dersetó, vagy Derkító, vagy Derszító, vagy mi a neve ennek a... Briána. Mondom, ezeket szobából szobába átmenés, geci. It's wedged shut. Ez mi ez a... Ezt nem kéne tudom felvenni? Kicsi nem indult el az ember. Kicsit bugos a game. Anyád! Anyád, de megijedtem, bazd meg! És mi van itt? Csorvágó.
What happened? Everything's normal again? Ha? Visszajutottunk ide a... Arborétumba. Akkor arról volt szó, hogy ezt a utat kéne megnézni, nem? Ja, az most remélem nálam marad. Nyilván. Got it. Okay. Tömlő. Nice shortcut, okay. Mi van ott bent? Mi az ott? Ami lény, vagy mi a fasz? Na jó, de várj, most... Új. Macska tetem. Aha. Ha. Egy nagyobb tisztányért egy darabja sötét és égetett minőségű. Oké. Azon nézzék, hogy ott lent menjünk már le abba. De nem volt olyan... Hogy erre nem mehetek, bazd meg. Valahol volt az a pince rész, ahol mentem, és ott volt ilyen több ilyen zárt ajtó, vagy nem tudom. Ez hol van? Ez itt volt. Semmi nincs. Az még záró, bazd meg. Na jó, akkor menjünk vissza. De az így valami ott aztán bírja fölvenni. Mi? Anyád! Nem tudom valahogy kivenni. Csába. Shotiba az meg. Szeretjük a shotgunt, az nagyon jó cucc. It's wedged shut. Itt is. Az. Private, no entry.
És mi ez? Mert második ajtó, ahol ilyen szar van. Ja, igen. Jöttünk. Itt volt egy láda. Ez a ülpő. De ez most miért lett zárva? Ja nem, itt, ja jó, igen, ez volt a pince. You know, Mr. Waits, I saw a piece of the plate that Liza broke. I think she's been hiding them. She's not very good at it. She just chucked it into the little room with all the tools behind the boiler. I left it there. I didn't want to embarrass her by picking it up while she was looking. We went upstairs instead and played backgammon. I let her win, because she's so unhappy. The piece looked like the one on display in Cassandra's room. You know about that one already, right? Or is your eyesight really that fuzzy? I hope you don't feel bad about your glasses. You only look stupid when you squint. Maybe if you had more eyes, you would see these things. I wish you had all the eyes you needed. Your best and favorite guest, Grace. It's stained. It's another plate with a talisman. Like the other one, it's broken and missing some pieces. Várj. Hát nincs szelepem. Hát ez hülyeség. De várj, akkor valahol ott felejtettem valamit. What are you doing in my kitchen? I assure you. No, I'm sorry, I promise didn't- you. Mr. Hartwood is I was just nowhere looking near my for- kitchen, and neither should you be. Don't make me I kick didn't you mean out to- of this house. Sorry. Now get out! Gyanús ez az öreg asszony amúgy. Conby was in shock, but also a little embarrassed. The housekeeper was furious to find him searching through the kitchen and had run him out of the room. There was something strange going on with her, but it didn't feel connected to the case, so he decided to stay out of her way. Aha. Ezeket kéne megcsinálni. De várj. Need the key. Mindig nem. Hol van a szelepnek például a alkatrésze? Menjünk vissza, ahol volt a... Vagyis... Várjunk, hol volt az a... Volt ez a szoba.
Hirtelen akarok felmenni. Ja igen, jó, oké, most már értem. Mondjuk ezt ki tudom nyitni már. I need the key. De para ez a medve, geci. Menjünk már fel akkor az emeletre. Lassan itt lelövöm majd a streamet szerintem. Ez mi? De azért ez olyan hasonló szörny, ami megtámad minket amúgy. This must be the clock that Jeremy wrote about in the commonplace book, huh? Looks like the plate that held the talisman in the seance room. But it's broken and missing some pieces. Jó, akkor legyen itt vége. Oké, lehet ilyen nagy mentésket csinálni, ez nagyon jó. És akkor főmenü. Na, úgy gondoltam, ezt az Alone Dark-os, ezt nem minden este fog menni, de ez egy héten egy-két részt, hogy megpróbálok így nyomni. Mikor így már este, mitől nincs kedvem nagyon DBD-zni, vagy máshoz nincs kedvem, de nyilván most a fő ez a Dragon's Dogma meg a Fallout. Ugye jó elgában nyomjuk ezeket az amnézia, meg most úgy néz ki, majd holnap megint nyomjuk tovább a Titán köztet Sonával és Martinnal. De mindegy, hogy ez ilyen esténként egy ilyen kis chilles, ilyen kis creepy, dark hangulatú valami, nyomozós. Ez így most teljesen jó egyébként, ez így jött ez a game. Innen fogjuk folytatni. Köszi a figyelmet, csatok, későbbi nézők, nektek is nagyon szépen köszönöm. Legyetek jók, és akkor innen fogjuk folytatni, addig is legyetek jók. Ciao. Legyetek jók, és hogyha nem, akkor is legyetek jók.